Sziasztok! A mostani videóban mi is lesz a tartalom? Igen, a mostani videóban főzni fogok. Mit is fogok főzni? Mit is fogok főzni? Igen. Mit is fogok főzni? Sziasztok! A mostani videóban, igen, mi is lesz a tartalom? Sziasztok! Megint elkísértem a születésnapra, megint túlléptem. Igen, jövő hónap a 30-a lett van a születésnap. Jó. Sziasztok! A mostani videóban mi is lesz a tartalom? Igen. Sziasztok gyerekek! Sziasztok! A mostani videóban mi is lesz a tartalom? A születésnapi felkése, akkor el kell tenni. Bős, nem műbős, ahol elnézem. Nem műbős. Akkor csak hozzá kell nyúlni. Akkor 2 perc vizet elöntünk, langos vizet. És akkor összeköveljük. Szerintem mehet be a vízség. A gullat egy sűrű leves lesz az. De mindig itt kaptam a használati útmutató, receptet. Hangos van. Ez igen. Óvatosan ne lehessen. Mikor adott szó a távét. Ott több nem kell. Ez úgyis a kóstoló lesz. Most melves meg lehet ásni. Akkor kis emel a wattszámot. Közszáz volt elég. Ez is sok. Kicsit csak adni kell egy kis kakót rá. És.
Vinni. Legyen 1000 fok. Hoppá, nem jól kaltam, na mindegy. Nagyon nem jól kaltam. Elszteljük bele kis vizet. Elzárjuk. Hát nem tudom, 1000 volt elég lesz? Nem tudom, felismergíti. Legyen 2000 volt. Van volt, nem volt, volt. Hoppa, nem kell ide bogál. Na, itt a harmadik világháborús volt, nem, második világháborús volt, tehát a harmadik világháború dönt volt. Ja, hoppa. Aztán neki. Hát most 2000 volt, ha indítom. Nem, visszaveszem, mert megégeti. 1000 volt elég. Jó, megégeti. Szerintem már ki is kell kapcsolni. Igen, már emel kell megfogni a fedőt, és ide rátenni a fára. És akkor például lehet tenni. A PVC-t ne égessük ki. Igen, itt a házikené, ami én sütöttem. Nem tudom mi süti, mert ilyen dagasztógép így süti, mert én is süti, mert nem tudom mi. Nem tudom rávenni, de minden a kóstolás. Én leszek, mit tudok kisodni, és Rolánége, vagy nem tudom ki leszek. Én leszek Magyarország elnöke, olajcsípős az. Ha nem lesz a Magyarország elnöke, akkor már nem lesz, ez is nem csípős, olajcsípős. Egész egyes fokozat. Mi van? Ja, is bekapcsolom. A vetelmi, én akadszol. Gáz. Ki is kéne hívni, igaz? Hoppá. Jó, ezt elzárom, ha nem kell, és ide végén ráteszem. Meggyújtottam a gázt, mindjárt meggyújtom a másikot, ezt is. Elteszem a sütőt, vagy serpenyőt és kis olajt ötöm be. Ja, az víz lett, hoppá, nem olaj. Hát mindent ki lehet özötteni, de a családban nem volna így. Jó, eloltottam a gázt. Egyre szeretedik, a soha nincs meg a kesztyű. Nem minden van a tőköző. Hoppá! Kicsi óvatosabban. Felteszem a terfőt, amennyi van. A kalapból nem túl hol van. Minden. Sziasztok! Most a videóm is lesz. Igen, mindig megígér, nem már a születésnapi felkérés. Bokkoli csíke. Hát életűzes, nem is merem, hát esete egyen iszom múlső végé. Kedves egészséggel akarok. Ezt te neki. Lehet ezekre szígy kellett volna vágni, de mindegy. Szóval fok, legyen 1000 fok. 1000 watt.
Legyen 2,40. Vagy 2,20. Jó, tovább nem megy. 2,40 fokra nem megy tovább. Meg is korsolja. De úgy látta, összeszedti a huncú még kiválogassa. Rafinált, mint Cézár. A bokronit, én kiadnám bokronit. Nagyon nem rossz. A sávos toszka el volt tűnve. De megkerült. Hát végig nézte a békés, városnézése volt. Buli jól sikerült. Túl jó, az a baj. Kedves egészségedre! Utolsó 38 fokos. Hoppa! Ezt nem akartam! Ezt nem akartam! Na most lehet holkászni. Na minden lehet variálni. Nem kéne mindent. Nem így akartam volna, de már mindegy. Így, a vizet vízem kellett volna. Jobban, nem tudok jobbat csinálni. Hát sajnos én sikerült. És ez sokkal jobb, nem tudom mi van. Ja? Te jól csinálom. Ja, mennyire rosszul csináltam. Anyádat! Hello, sziasztok! Ezután a videóinfó kötője áttől. Jól valós ez a pályák. Hello, sziasztok! Köszönöm, megtiszteltek a figyelmükkel. Még egyszer, boldog születésnapot, Csikó. 30. születésnapot. És jó munkás szakásságot. Akkor én nem vagyok szakás, akkor
Köszönöm, megtiszteltek a figyelmet. Tovább is minden jót kíván. Ez Zoltán, a videóinfó kötőre ettől. Hello, sziasztok! Remélem elmondani, hogy nem tudom minden születésnapot vállalni. Akkor hello, sziasztok! Akkor tovább is minden jót kíván. Ez Zoltán, a videóinfó kötőre ettől. Hello! Azt mondom. Hello, sziasztok!